hogy hol voltunk? Szóval, és fogad te is? Annak a hely, az a hegy mögött voltunk, az mögött vannak a sóstavak. Amikor jöttünk visszafele a sóstótól, ott láttuk az Amon Temple. Igen. Hogy ott volt Nagy De mögötte is sóstó van? Igen, tehát a hegy mögött jött az út, és ugye mind a két oldalán van a sóstó. Igen. És ugye a sóstótól láttuk az Amon Temple. Igen. A Holtak hegyét. Igen. És ezt a hegyet, ami ugye úgymond a Sali mögött van. Igen. És azon a részen voltunk tegnap a Fatnus Islandnél, és ugye a Fatnus Islandról láttuk azt a naplementét, és hogyha a Jóisten is megsegít minket, akkor valamerre arra fogunk elmenni. Ott lesz a Tagadegedegedege Island. Igen. És onnan is fogunk. Körülöttünk a sivatag van. Arról jöttünk be Szívába. Igen. De látod, hogy most mennyi zöld van? Igen. És majd nagyon érdekes lesz, mert hamarosan megkapjuk a naplementét. És amikor a naplemente, tehát lemegy a nap, akkor, de már ott is lehet látni, a madarak hazamennek. Tehát ezek a fehér madarak oda szépen hazamennek. De már